Császlókkal elzőnek úr bennünket. Az Akinai Szent Tamás mondta, hogy a jelenünk a múltból, a jövő meg a jelenből fakad. Na most ezért, ugye Magyar Villamos Művektörzet 1963-ban alakult meg. Amit én itt hallottam, ez nem új stratégia, hanem annak a folytatása, amit akkor 63-ban elkezdtünk. És ugye, hogy nem került március 26-án megrendezés, ez a rendezvény, ennek politikai háttere volt, de ebben most nem akarok belemenni. De lényeg az, hogy azt mindenki tudja, tudjátok, hogy ez az egész paksi bővítés egy ilyen kampánytémával vált egyes kérezkedők részéről. Na most ugye az előadásban is egy kicsit azt hiányoltam, ugye, hogy szóltál arról, hogy létrejött egy egyezmény a magyar és az orosz kormány között, tehát szó sem róla, hogy egyezmény jött létre. 1966-ban, amikor én már reaktor szakmérnökét végeztem, akkor december 28-án a magyar parlamentben a televízió nyilvánossága előtt a magyar szocialista forradalmi munkáskormány és a szovjet szocialista köztársaság kormánya aláírt a jelzővel egyetményt, hogy Magyarországra bevezetjük a nukleáris energiát, hál' Istennek. Ezért tudtunk meglenni a Kádár rendszerben, és meg tudunk majd még 20 évig is lenni, még a négy blokk terve. Tehát itt szó se volt arról, hogy valami paktum kötődött volna meg 2014. január 14-én, mikor Putyin és Orbán jelenlétében Németh Lászlóné aláírt egy szándéknyilatkozatot, pontosabban parafált egy szándéknyilatkozatot. Na most ugye én, aki a Magyarországgyűlésnek majdnem minden ilyen fontosabb rendezvény ott vagyok, tapasztaltam saját magam, hogy ezek, akik ottan hőbörögtek a dologok ellen, ugye a Magyarországgyűlés elfogadta a 2014. második évi törvényt, ezt a realizőt honlapja mindenki elérheti. Ez egy olyan zseniális törvény, amit gyakorlatilag kifejezi azt a szakmai követelményt, ami alapján parafálta ezt a szándéknyilatkozatot, a 14. szándéknyilatkozat Magyarországgyűlés. Ebben benne van az, hogy gyakorlatilag ezzel az egész paksi bővítés, ez a törvény nem csak a paksi bővítésről szól, szerintem tessék elolvasni, ez lehetővé teszi, hogy az az energia gépgyártás, ami Magyarországon mindig volt, beinduljon, és lehetővé teszi, hogy ennek a négy paksi blokknak, aminek ugye első már megkapta 2012-ben, itt van a jóvoltából a igazgatója a hatóságnak, megkapta az üzemidő hosszabbítást, és remélhetőleg a másik ebben az évben a kettes blokk is megkapja. Tehát ezek, hogy 20 évig biztonságosan termeljenek, ehhez bizony ez az együttműködés a szovjetekkel. Végül még annyit szeretnék mondani, hogy újszülötteknek minden vicc új. Ugye itt én nagyon üdvözlöm, hogy a MVM átvette a gázüzletágat is. Aki néhányan, de nem biztos, hogy ti is nagyon tudjátok, mert csak 40-en voltunk a Gyurival azok között, akik értették a Tröszt belső energiagazdálkodását. Azt kell nektek mondanom, hogy a pártár, tehát a Kádár rendszerben a magyar gáz felhasználás, ugye volt OKGT és volt fővárosi gázművek, de az egész magyar gáznak a elosztásában azt az MVM végezte. Ugye ősszel a Kádárék kimentek és megalkuttak arról, hogy 10 milliárd köbméter földgáz kap az ország, és akkor a Schiller, a te elődöd, a vezérigazgató úr azt mondta, ugye, hogy bennünket tett felelőssé néhányunkat, 30-at, 40-et, hogy ezt a gázt át kell venni. A Tröszt ugyan a erőműveiben mindössze 3-4 milliárd évi földgáz használt föl, de mivel pufferfogyasztók voltunk, és a 10 darab, tehát a 6 darab Dunamenti blokk és a 4 darab Tiszai blokk lehetővé tette, hogy mi a gázzal úgy variálunk, ahogy akarunk. Na most, én figyelmetekbe ajánlom, és múltkor ott voltam valamelyik főnökötöknél, át is adtam neki ezt az anyagot, még már 60 Gyuri volt a vezérigazgató, és a Kerényi volt a közleményeknek a szerkesztője, ugyanis 1987-ben a Lepránnél lefordította egy orosz Fernyikov nevű akadémikusnak a cikkét, akkor már Gorbacsov rendszer volt a Szovjetunióban, és ez a Fernyikov
gyakorlatilag akkor már megmondta, hogy a villamos energia rendszereknek a kezelője és a stratégiája milyen irányba kell, hogy menjen, és akkor most csak erre a gázüzlet ágra is menkelnék rá, azt mondta, hogy aki a villanyt kezeli egészben, az vegye át a gázt is, vegye át majd a hidrogént, vegye át a szénvezetékeket, stb. Én azt mondom, hogy ma semmi más nem történik, mint a MVM visszatér azokhoz az alapokra, amelyekhez jó lett volna a rendszerváltás után, nem az új bort új tömlőbe, baromsághoz fordítva, ez egy bibliai idézet, Márk evangéliumában van benne, Jézusnak egy tanítása, csak a felét mondták azok, akik az MVM vezetői helyére kerültek. Hát ki is mondom többek között Jánosi Márton, de valójában ez az új bort új tömlőbe evangéliumi Jézusi tanítás úgy folytatódik. Nem volt új bort, az vágyik a régire, is jobb azó. Hát ezt az egész dolgot, hogy fölismerte a kormány, hogy a 66-os egyezmény alapján kell a paksi bővítést csinálni, a MVM átveszi a gáz szerepét, én már csak annyit tennék hozzá, hogy reméljük, hogy egy idő után visszatér az a törvényi kötelezettsége is az MVM-nek, ami a mi időnkben végig megmondta, hogy mi voltunk felelősök azért, hogy ebben az országban legyen mindig elegendő villany. Köszönöm szépen! Köszönöm! Köszönöm. Megnyugtató, egyébként az Isten kormány. Köszönöm, parancsolat. Szánt Gábor vagyok, energetikát tanító professzor emeritus. Én úgy érzem, hogy a stratégia fölvázolásakor a nehezítő körülményeket is fontosan meg kell határozni. Ehhez a stratégiához egy nagyon durva nehezítő körülmény, hogy pillanatilag a kormány meg a parlament beállítódása az, hogy a Dunai vízlépcsőt nem akar létesíteni. És a vízi energia meg a vízkivétel hűtési célból a hajózhatóság szállítás, energiaszállítás és késztermékek szállítása céljából is egy olyan korlát, amellyel szemben az MVM-nek is fel kéne lépnie, mert a megújuló energia stratégiánál a rendszerbe integrálásnak is egy hátráltatója, hogy tározós vízi erőmű nincs, illetve más gazdaságosan energiát tároló megoldás nincs, ha ezen a területen ez a korlát hosszabb távon fönnmarad. Már rövid távon is káros szerintem. Köszönöm szépen. Tessék, parancsolni. Azt hittem, hogy a kollega elmondja, amit akarok. Egy kicsit hangosabb, hogy János vagy viszont, hogy hát tudom. Az atomerőmű nyugdíjasa. És most... Közelem, így jó? Igen. Vida György vagyok, az atomerőmű nyugdíjasa. Nem az atomerőművel kapcsolatban van a kérdésem, és az MVM-nek egy kicsit hiányát tartom a megemlített vízlépcsővel kapcsolatban. A rendszerváltás után visszavontottuk a nagymarosi vízlépcsőnek a már megépült, milliárdokba kerülő részét. A kérdésem az, hogy az MVM nincs-e olyan stádiumban, foglalkoznak-e vele, hogy ezt valamikor is megépítsék, mert a hajózhatóság, a vízkezelés és egyáltalán a szlovákokkal való viszony nagyban megjavulna, ez megtörténne. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a kérdést. Nagyon rövid lesz a válasz is. Jelenleg ez nem szerepel a stratégiánkban sem, és nem is foglalkozik ezzel az MVM. Én itt azért azt még egyszer elmondanám, hogy ki van feszítve ebben a tekintetben az MVM. Tehát mindennel nem lehet foglalkozni. Jelenleg a jelenlegi prioritások pedig nem a vízlépcső, illetve a Duna hajózhatósága
körül fogalmazódnak meg az MVM felé. Tehát felénk jelenleg az elvárások elsősorban a földgáz, aztán meglátjuk, hogy milyen egyéb energetikai területeken fognak megkorozni. Elképzelhető, hogy néhány éven belül az MVM fog végül eljutni oda, hogy a vízlépcső újra, vagy egyéb megoldással, ami a hajózhatóságot is támogatja, hogy az MVM fog vele foglalkozni, de jelenleg ez nem szerepel a stratégiai célok között. Molnár László. Köszönöm a lehetőséget. Molnár László vagyok, az Energiagazdálkodási Tudományos Egyesületnek a főtitkára. Én egy-két konkrét kérdést szeretnék föltenni, de előtte megemlítem, hogy valóban a nemzetközi gyakorlat is az, hogy a villamosenergia társaságok összevonták magukat, hogy csúnyán mondjam, gáztársaságok, mint az EON Burgázzal, hiszen úgy erősödtek meg. Bár az utóbbi időben éppen az európai gyakorlat mutatja, hogy a földgázzal termelt villamosenergia körül nagy problémák vannak, mert a piac nem hajlandó ezt az árat megfizetni, amibe kerül, és hát egyelőre ezek az erőművek inkább több gonddal találkoznak, mint nyerességgel. Úgyhogy ezzel kapcsolatban a gáz vonallal kapcsolatban szeretném föltenni, hogy a sajtóban megjelent hírek szerint a gáztározók azok non-profit üzemmódban fognak foglalkozni, és hát milyen lesz a kihasználásuk, és milyen lesz az, kérdezem, hogy lesz egyáltalán profitabilitásuk, vagy nem, ezeknek a gáztározóknak abban a környezetben, ami most van, hogy a gázfogyasztás már gyakorlatilag 2007-2008 óta csökken, akkori majdnem 15 milliárdról, ugye 9 milliárd irányában mozgunk. Ez az egyik kérdésem, a másik pedig az, hogy sok éven át én is részt vettem ilyen villamos energiafogyasztás prognózisokban, energiafogyasztásnál, energiainformációs ügynökségnél, energiaközpontnál. És azt láttam, hogy mindig nagyon optimista prognózisok készültek, soha nem volt olyan prognózis, aminél ne lett volna az utólag látható tényleges növekedés jelentősen kisebb. Tehát volt olyan prognózis, emlékszem az egyik államtitkár idejében, ami mostanra már 70 terawattórás fogyasztást jósolt, a szakma legkiválóbb emberei ott ültek az MVM épületében, akkor még a Fém utcában, és senki nem tiltakozott. Tehát én úgy látom, hogy ez az 1% is esetleg az optimista dolgok közé tartozik. Én nem mondom, hogy nem kell feltétlenül új erőművet építeni, és pláne nem, hogy Paks 2-t nem, de ennek az indoka talán nem annyira fogyasztás bővülésben van, hanem a mostani erővek elavult voltában, és hogy nagyon sok erőt ki kell selejteni 10-15-20 évben, nem beszélve a négy ugye mostani paksi blokkról, amiket 2 évtized múlva kell állítani. Tehát van egy ilyen igény, de mégis hát erre rákérdezek, hogy ez az 1% miből jött ki. Köszönöm szépen! Köszönöm. Kérdésre válasz. Nagyon szépen köszönöm a két kérdést. Hát akkor kezdeném azzal, hogy a non-profit gáztárolók. Itt csak annyit, hogy ha megengedik, a gáztározó és a gáztároló között az a különbség, hogy gáztározó nincs. Mert egy tározó az mindig felszín, egy tároló az pedig a... Ez csak hogy mindenki. Hogy valóban megfogalmazottak, és a sajtóban is lehetett olvasni, hogy a lehető legnagyobb mértékben szeretné az állam az MVM által potenciálisan realizált nyereséget a végfogyasztók felé átterelni, átutalni. Most ez ennél fogva nem csak a tárolókra vonatkozik, hanem ez vonatkozik a villamosenergiára is, vonatkozik a földgázra is, sőt, hogyha a telekommunikációban is piaci szerepet vállal az MVM, akkor arra is vonatkozni fog. Ez úgy jelentkezik meg az MVM-ben, hogy nem feltétlenül direkt a tárolói vagy a földgáz árakat érinti, hanem az egész gazdaságosságát az MVM-nek.
És utána, tehát, és a gazdaságosság pedig, mivel gyakorlatilag párhuzamban van, illetve egymás, tehát függ az állami költségvetéstől, gyakorlatilag az befolyásolja. És abban az esetben például, mint a már említett tőkeemelések, tehát akvizíciók esetén, vagy pedig saját erőből való finanszírozás, tőketámogatás nélkül. Tehát ezek azok a döntések, ahol, ahogy jelenleg az MVM hatékony működése, vagy ahogy ön nevezte, hát non-profit működése megvalósul az állami háztartás révén a fogyasztók felé. Az, hogy ez közép vagy hosszabb távon az árakban hogyan, és tehát, tehát mennyire direkt tud megjelenni, ez hát elsősorban ugye a rezsicsökkentéseken keresztül, ami egyfajta korlátot szab az árképzésnek, már most megvalósul. Hát az MVM-nek nyilván ezen új árlimitek mentén kell hatékonyan, eredményesen működnie. Hát a kereskedelmi oldalon, tehát most én nem a lakossági végfogyasztóra gondolok, hanem mondjuk a versenypiacon, hogy ott mennyire cél, vagy mennyire lesz kimondott cél az MVM felé, hogy non-profit legyen, azt most nem tudom megmondani. Ez még nem hangzott el. Tehát elsősorban amire tulajdonosi elvárás elhangzott, az arra vonatkozik, hogy lakossági támogatásait a Magyarország versenyképességéhez az energia árakon keresztül, és akkor annak része a tárolóidi is, ezeken keresztül lehetőleg nagyobb mértékben az MVM hozzájáruljon. A másik kérdés pedig, ugye a prognózis, hát a prognózis az mindig prognózis. Én fel szeretném csak egy példát mondani, nem tudom, hogy volt-e alkalmuk nyomon követni, mondjuk én javasolnám, a 2000-től 2010-ig az éves aktualizációját az International Energy Agency-nek az amerikai gáz import tekintetében. Hát annál szélesebb legyezőt, mint ahogyha egymásra vetítjük azokat az ábrákat, én még nem láttam semmiféle prognózisban. Ez egy sarkalatos, tehát ez egy szélsőséges eset. Azonban ezek évről évre módosítottak, és komoly, ilyen 10 meg 15 fokos szögeket ezek az előrejelzések. Tehát egy előrejelzés valóban, egy technológiai váltás, egy infrastruktúra fejlesztés, egy geológiai felfedezés, mind-mind alapvetően, fundamentálisan megváltoztathatja a prognózist. Mint ahogy azt az Egyesületben a palagázt tekintetében láttuk is. És valóban, tehát a technológiák ma ugye köztudottan exponenciálisan fejlődnek, soha nem lehet tudni, hogy melyik az új technológia megjelenik, és kiváltja a gázt, az áramot, vagy bármilyen egyéb energiát, primér vagy szekundér. Ennek ellenére ugye valamiből mindig ki kell indulni. A lényeg nem az egyébként, szerintem, hogy mi a prognózis. Mert egy prognózis az nagy valószínűséggel, főleg, hogyha 10 évre előre mutat, nagy valószínűséggel téves lesz. A lényeg az, hogy legyen egy nagyjából ma elfogadott valamiféle elképzelés, és az folyamatosan nyomon kövesse, és tudja a szervezet azt, hogy mi az, amit erre a prognózisra, erre a kiinduló elképzelésre alapozott a saját stratégiája mentén. És amennyiben materiális változás következik be, nem feltétlenül közvetlenül, hanem közvetve, tehát még a hatást megelőzően, tehát amit már akkor előre lehet látni, hogy itt már pedig változás lesz, kereslet, ár, bármilyen tekintetben, akkor ezt megfelelőképpen le tudja kezelni. Ehhez mi kell? Ehhez az kell, hogy mind szerződéses oldalon, mind infrastruktúra oldalon legyen meg az a rugalmassága a szervezetnek, ami ahhoz szükséges, hogy egy ilyen változás esetén megfelelő időben és a megfelelő módon reagálni tudjon. Tehát én nem szeretnék vitatkozni azon, hogy miért 1%, miért nem 1,2, vagy miért nem 2, vagy miért nem 0, és hogy pontosan milyen az alakja a görbének. Itt inkább azt hangsúlyoznám ki, hogy gyakorlatilag itt egy nulla pluszos változásról beszélünk hosszú távon. És mivel az energetikában a zöme a projekteknek, illetve bármilyen döntésnek inkább a közép hosszú távról szól,
Ezért gyakorlatilag abból indulunk ki villamos energia tekintetében, hogy az árak is, az árak lefelé fognak tendálni, a kereslet pedig stagnálni fog ebben a periódusban. Ha látjuk, hogy valami fundamentálisan változik ebben a tekintetben, akkor nyilván át kell értékelni a helyzetünket. Tehát ez valójában ez csak egy mihez tartás a jelenlegi helyzetben. Köszönöm szépen. Köszönöm, elnézést, Dániel, az egy újabb kérdésre ingerett. Teljesen a válaszoddal. Ugye én nagyon örömmel hallottam az előadásba, meg a szlájdon is láttam, hogy végre megjelent, lehet, hogy én elmaradott vagyok ebben, az a statement, hogy 2020 körül, 2020-tól a meglévő kapacitások jóval kevesebbek lesznek, mint az igény. Tehát az igény jelentősen meg fogja haladni a létező kapacitásokat. Mondtál is egy rövid mondat, hogy persze ezeket valóban pótolni kell. És akkor a kérdésem az, hogy van erre valami stratégiai elképzelés? Mert azután ez a téma teljesen eltűnt az előadásban, még az üzletágra, az üzleti szegmensekre lebontott témák között is. Köszönöm szépen a kérdését. Hát erről nagyon sok minden eszembe jut, és megpróbálok a lehető legrövidebben válaszolni. Az, hogy pontosan milyen módon fog az MVM hozzájárulni ahhoz, hogy ez a kapacitás igény megfelelő módon legyen pótolva, illetve hát megint csak ugye a prognózisokról beszélünk, ezt azért ne felejtsük el. Tehát amennyiben ez a szükség, ez felmerül, az jelenleg nincsen definiálva. Azon túl, hogy kormányszintű döntés született arról, hogy hosszabban, hogy 2020-at meghaladóan nukleáris kapacitásfejlesztés fog megvalósulni az országban. Az, hogy közben az MVM, illetve a piac hogyan fogja lereagálni ezt a potenciális kapacitás hiányt, az jelenleg szerintem még nem csak az MVM-en belül, hanem a kormányzati szinten is, meg hát egyéb vállalatoknál is döntés tárgyát fogja képezni, a vizsgálatok tárgyát fogja képezni. Én azért itt hozzátenném azt, hogy egy lépést visszalépni. Tehát azt is meg kéne határozni először, hogy Magyarország ebben a periódusban legalábbis, és hát nyilván ez a döntés az majd kihat a további periódusban is, mennyire komfort, és mennyire érzi kényelmesen az import függőségét. Tehát mennyire elfogadható az villamosenergia termelés területén, hogy importfüggő Magyarország. Mennyire része ez a villamosenergia ellátásnak Magyarországon a jövőben? Mennyire illik bele ez a Magyarország hosszútávon? Mennyire akar Magyarország ennek kitéve lenni? Ez erősen meg fogja határozni azt, hogy Magyarországon milyen kapacitásfejlesztések válnak majd lehetővé. Szintén úgy gondolom, hogy abban is, hogy a piaci mechanizmusok nem indítják be ezt a kapacitásfejlesztést, viszont ezek a stratégiai döntések, tehát a kormányzati stratégiai döntések pedig már pedig a függetlenedést, az önállósulást irányozzák elő, abban az esetben akárcsak a szlovák-magyar összekötő esetében, akárcsak a déli áramlat esetében, valószínűleg, hogy intervenciók fognak vezetni. Tehát állami intervencióval, ami egy stratégiai célt szolgál. Erre egyébként nem csak Magyarországon van példa, nem kell messzire lenni, az Egyesült Királyságban ugyanez a kérdés most. Hogy hogyan lehet ilyen hosszú távú infrastruktúra fejlesztéseket végrehajtani annak érdekében, hogy 5 vagy 10 év múlva ne legyenek blackoutok, egy olyan volatilis gazdasági körülmények között, ahol a jelenlegi piaci dinamikák a piacot egyáltalán nem motiválják arra, hogy ezeket a hosszú távú döntéseket meghozza. Ez a válasz az az, hogy az egyetlen módja ennek az, hogy valamiféle állami intervenció legyen. Tehát még szerintem nem vagyunk semmiről lekésve a kapacitás fenntartása, és 2020-ig kapacitás fenntartás biztosítása tekintetében. Szintén említeném azt az új technológiákat, tehát azon a fronton is várhatóak a középtávon is már olyan fejlemények, olyan fejlesztések, melyek
akár alternatív módon is biztosítják ezeket a kapacitásokat, de én ismét hangsúlyoznám azt, hogy egy lépést vissza kell lépnünk, és bizonyos stratégiai döntéseket a mixről, a saját az ország energiaellátásával kapcsolatos elvárásokról meg kell hozni. Magyar egyetértek, és a stratégiai műhelytelnek a kidolgozása mindenképpen szükséges. Ugye az állami intervenció megtörtént tulajdonképpen a legnagyobb lépésben, a Paks bővítésben. Az bejön 2025, magánvéleményem, hogy 2030 előtt nem, de addig, hogyha az európai gazdaság felpestül, az import leszűkül, óriási módon megdrágul, akkor mit fogunk csinálni? Tehát az a közelítésebb legnagyobb. Mesélj van. Ha nem üzleti titok, azt kérdezném, hogy az optikai gerinchálózat, ami végeredményben a régi vívőfrekvenciás rendszereknek a utóda, az most mennyibe van kihasználva, és ha rajta van a kormányzati rendszer, akkor tervezik-e azt, hogy a kihasználás érdekében további rendszereket lehet még rátenni, mert hát egy szállóptika sokat kibír. Köszönöm szépen a kérdését. Pontos adatot nem fog tudni mondani, elnézést érte a kihasználtság tekintetében, de természetesen messze nincs olyan mértékben kihasználva, mint ahogy azt szeretnénk, és fején találta a szöget. Az MVM-net pontosan ezt a célt tűzte ki maga előtt. Egyébként az MVM-net esetében már tavaly évvégén kialakult egy új stratégia, és ez a stratégia egyértelműen megfogalmazza azt, hogy a felhordó hálózatokat oly módon kell a közeljövőben fejleszteni, hogy az a kereskedelmi adathordozást is támogassa, illetve teremtse meg a gerinchálózaton keresztül. Itt azért hozzátenném azt, hogy van ennek egy biztonságossági aspektusa is, ami nagyon fontos elem. Pontosan azért, amit ön is említett, hogy jelenleg a kormányzati adat átvitel az ezen a hálózaton folyik. De ez egyértelműen meg van fogalmazva, és hát ugye a CDMA, valamint a 450 MHz-es pályázat, az pontosan ezzel a céllal vannak folyamatban az MVM-neten belül. Kérem tisztelettel, úgy látom, hogy több kérdés észrevétel nincs. Harmadik úr előadását megköszönjük. Nagyon tanulságos, nagyon érdekes volt, és lépjünk tovább. Nagyon szépen köszönöm. Következő témánk az atomenergetika távlati szerepe. Dr. Fazekas András, az MVM vezető szakértője. Köszönöm.